Sziasztok, én Gyuri király vagyok, és egy játékot fogok bemutatni, mégpedig a Drag Racinget, amiben most fogunk játszani, ugyan igazából én már elkezdtem, ugye még nincsenek elég jó cuccaim, mert most kezdtem, na mindegy, nem menjünk versenyezni. Ezek amúgy annyiból rosszabbak, hogy csak nettel lehet kivéve ezt, meg ezt. Olyan rossz. Így, meg alig lehet pénzt szerezni ebben a játékban, ha akarunk egyáltalán túlpozni, vagy kocsit venni. Na, hát akkor menjünk is. Majd lehet, hogy több játékot fogok videózni. Hát attól függ, között lehet a Shadowfire 2-t, Minecraftot is lehet fogom videózni. Hát, nagyjából ez csak egy ilyen bemutató videóra indult volna. Tehát nagyon nem is fogok ma ebben a videóban videózni. Csak úgy bemutató videónak, hogy lássátok, amely játékokat fogok venni fel. Remélem most nyerni fogok, mert amúgy nagyon nehezen lehet ebbe a játékba pénzt szerezni. És nagyon nehéz. Na mindegy, majd Minecraftban lehet, hogy csinálok már survival sorozatot, ami nem lehet, hanem biztos is. És több játékból nem tudom, mondjuk. Hát írjatok kommentbe, hogy milyen játékokat videózzak. Na, ez csak úgy mondva ennyi is lett volna, mert ez csak egy bemutató videó volt. Tehát Gyuri király voltam. Sziasztok!